Sziasztok! Most megnézzük, hogy mi várható a következő 48 órában. Újra, onnantól kezdve, hogy megnézed ezt a videót, lássuk is, hogy mit mondanak a lapok. Két választási lehetőség van, az egyik a cigánykártya, a másik a Lenormand kártya. Eldöntheted, hogy melyiket választod, melyiknek a tanácsára, melyiknek az előrejelzésére vagy kíváncsi, az melyik fog hozzád leginkább hasonlítani, vagy a te élethelyzetedhez leginkább passzolni. Úgyhogy lássuk is azt, hogy mire számíthatunk a következő 48 órában. Mire számíthatunk a következő 48 órában? Erre kérünk lapokat most. Ugyan megkevertem már az előbb, de most még úgy éreztem, hogy kell. Bár én nem szoktam annyira kevergetni. Kijött a gyermek, a ház, a katonatiszt, a lelkész és a szerelmes nő. Hát, ha nők vagytok, akkor ez jelöl titeket. Ha férfiak vagytok, akkor hozzátok legközelebb álló, számotokra legkedvesebb nőt jelölheti, és arra hívja fel a figyelmet, hogy ez a tanács, ez az előjelzés leginkább ennek a hölgynek szól. Mégpedig, ha van gyermeketek, akkor, és mondjuk nem veletek lakik, akkor jelenthet itt az, hogy például betoppan a gyermek a ti otthonatokba, vagy ilyen váratlanul, de jelentheti azt is, hogy történik valami, ami miatt egy lelki eltávolodás következik be ezzel a gyermekkel, és nem biztos, hogy ez annyira negatív, legalábbis most nem, de majd mindjárt rákérdezünk, hogy mire vonatkoznak itt ezek a lapok, mert így ugye ellentmondásos az, hogy lelki eltávolodás, és ez nem rossz dolog, de vannak olyan helyzetek, amikor például ez nem okoz, amikor ez tényleg nem rossz dolog. Mondok egy példát erre, nehezen elképzelhető, de azért létezik ilyen sajnos, hogy van egy gyermek, és mondjuk úgy, hogy annyira a felesége, férje oldalán áll, hogy ezért szembeszáll a szüleivel, bármelyikkel, vagy mindkettővel. És amikor ez így történik, akkor például, ha egy eltávolodás jön létre, így mondjuk a szüleivel kapcsolatosan, akkor ez okozhat pillanatnyi fájdalmat a szülők részéről, hogy azt gondolják, hogy elvesztik a fiúkat, de valójában már akkor elveszítették, amikor a fiúk úgy döntött, vagy a lányok úgy döntött, hogy a családját választja inkább, az új párját, az új társát választja inkább, mint a szülőket. Bár ez nem választás kérdése, és itt van a kutya ellása benne, hogy így látjuk, így látják nagyon sokan, hogy ilyenkor elveszik tőlem a gyerekemet, de valójában ő csak az új körülmények felé köteleződik el, ami alapvetően egy helyes dolog. Mert ez az életrendje, hogy amíg felnő, addig felénk vannak a gyerekek elköteleződve, mi vagyunk számunkra az elsők, és amikor felnőnek,
akkor egy önálló életet indítanak el, és akkor már a társával jön létre az az elköteleződés, ami szükséges ahhoz, hogy az a kapcsolat mondjuk hosszú távon megmaradjon, és ezt élheti meg a szülő úgy, hogy eltávolodtak egymástól, ami persze nem jelenti azt minden esetben, bár lehetséges ilyen is. No, akkor példa felvezetése után lássuk, hogy mit jelent itt a gyermeklapja. Mit jelent itt a gyermeklapja ebben a kirakásban a következő 48 órára vonatkozóan? Mit jelent itt a gyermeklapja? Mit jelent a gyermeklapja itt ebben a kirakásban? Kijött az özvegyasszony, a találkozás és a hűség. Tulajdonképpen nekem ugyanazt mondja, amit én mondtam, vagy amit az előbb mondtam, hogy elképzelhető, hogy betoppan a szülőhöz a valamelyik gyermeke, és tanúsítandó a hűséget, tehát a szülő felé meglévő elköteleződését, még akkor is, hogyha mondjuk a szülő ezt nem így érzi, még akkor is, hogyha a szülő mondjuk úgy érzi, hogy őt magára hagyták, hogy ő ebben teljesen egyedül van, és nem biztos, hogy ez így számára teljesen elfogadható, de mégis ezt mutatják a lapok, hogy ez egy hűséges magatartást jelöl. Lássuk, mit jelent itt a katonatiszt, mire vonatkozik. Itt a 48 óra tekintetében mire vonatkozik itt a katonatiszt. Mi az, ami kijött rá? Az örvendezés, az ellenség és a szerelem lapja. Én nem tudom. Tehát ezek a lapok, mintha szándékosan azt támasztanák alá, amit az előbb elmondtam. Mert hogy ez megint azt jelenti, hogy az örvendezés is egyfajta távolságtartás, egy távolságot jelöl, egy pozitív boomként megél, de mégiscsak távolságot, és ami a távolságot okozza, az pedig a szeretet és a szerelemnek az érzése. Tehát, amit mondtam, hogy lehetséges, hogy a gyermekünknek a szerelmes érzései azok, amelyik közénk állhatnak, vagy a szülő és a gyermek közé állhatnak, vagy egy szeretetérzés, és ez okozhat távolságtartást. De lássuk még, mit jelent itt a lelkész. A lelkészre kijött az üzenet és az állandóság. Ez itt most azt jelenti, hogy azért létre fog jönni egy állandó kommunikáció is. Lehet, hogy itt mondjuk távolságtartás következik be, tehát nem lesz túl gyakori fizikai kapcsolódás, tehát nem lesz gyakran találkozás, de egy állandó lelki kapcsolat, egy állandó kommunikáció az kialakul ebben a tekintetben. És most rákérdezek a szerelmes nő, tehát a női főszemélynek alapjára is, hogy mit jelent itt, mert közben érkezett számomra egy olyan üzenet. Mit jelent itt a szerelmes nőlapja? Kijött rá a
gondolat a remény, a házasság a bíró, a betegség, a halál, a szerencsétlenség és a szerencse lapja, ami mondtam, hogy jött rá nekem egy külön gondolat, egy külön üzenet, ami nem ezt a szülő-gyermek vonulatot viszi tovább, hanem egy teljesen más vonulatot jelent ebben az olvasásban. Ez azt jelenti, hogy itt egy olyan nőről beszélünk, aki te lehetsz, mint néző, vagy mint mondtam, ha férfi vagy, akkor az a nő, akire te gondolsz, aki hozzád nagyon közel áll, hogy ő nagyon sokat gondolkodik a reményein. Azokon a reményeken, hogy például az ő szíve választottja, bár itt ugye nem jön ki a férfi főszemély, de hogy az ő választottja, vagy az ő esetében például egy váláson nagyon sokat gondolkodik, de nagyon fél is ugyanakkor attól, hogy ez milyen változásokat fog generálni, például egy ilyen válás, és a következő 48 órában ez rendkívüli módon felerősödnek ezek a gondolatok, ezek a remények, ezek a vállást alátámasztó események, vagyis inkább úgy mondanám, hogy minden eseményben egy vállást alátámasztó dolgot lát meg, amelyik elsőre szerencsétlenségnek, utána szerencsének tűnik, tehát egy ilyen oda-vissza gondolat, hogy igen, nem, jó lenne, nem lenne. Tehát én nekem ezek jönnek, hogy ilyen események, ilyen dolgok várhatók. Egyes esetekben, a nézők egyes eseténél ez is előfordulhat. És akkor ebben az esetben például a lelkész üzenet állandóság lap kombináció, akkor az azt jelenti, hogy ő azzal, aki az ő választottja, akkor náluk állandósulnak a mély lelki beszélgetések, a kommunikációk, annak ellenére, hogy jelenleg mondjuk távolságtartás van, és nehezen élik meg az érzelmeiket, viszont egy gyermekkel, egy újrakezdéssel kapcsolatos lehetőség is adódhat a számukra, amely a hűséget jelöli, vagy a hűség erősödését jelöli itt most számomra. Jó, hát ez volt az első csoport, a cigánykártyát választók csoportja. Nekik ez a következő 48 órára várható fejlemények. És akkor lássuk azt, hogy akik a Lenormand kártyát választották, azok mire számíthatnak a következő 48 órában. Tehát, ha te a második csoportot választottad, akkor örülök, hogy itt vagy, és akkor lássuk is, hogy mire számíthatsz te a következő 48 órában. Mi az, amit neked a lapok mutatnak? Mit mutatnak itt a lapok? Kijött rá az egerek, a medve, a liliom, a felhő és a hírnök lapja, amely azt mutatja számomra, hogy lesznek olyan helyzetek, amelyek eddig meggyengítettek téged, vagy nem hagytak, hogy az erődbe
beleálljál, és ezek a körülmények azok így szép lassan szertefoszlanak, és egy nagyon tiszta, nagyon szenvedélyes, erőteljes indulásra adódik lehetőség, de azt hiszem, hogy ez csak megmarad a lehetőségek szintjén, mert a felhő az elég sok minden titkot rejthet, ami mondjuk megakadályozza azt, hogy ebből a szép, tiszta reményekből, szenvedélyes megnyilvánulásokból valódi fizikai dolog történjen. Viszont érkezhet egy olyan hír, ami aztán erről a sötét, titkos dolgokról fellendítheti a fájtlat, vagy legalábbis néhány dolog kitisztul. Néhány esetben tisztábban lehet látni, mint ahogy korábban. Jó, megnézzük akkor, hogy mit jelent itt az egerek. Mire vonatkoznak itt az egerek? Mit mutatnak itt az egerek? Lássuk. A kert és a kasza, ami azt jelenti nekem, hogy ezek a dolgok, amelyek megakadályoztak téged abban, hogy erődbe álljál, hogy teljes erődet a saját életedbe saját életed szolgálatába tudd állítani, ezek a nyilvánossággal vannak összefüggésben. Úgy értve a nyilvánosságot, hogy amit megosztasz a külvilággal, lehet, hogy túl sok mindent osztasz meg a külvilággal, vagy éppen túl keveset. A lényeg itt az, és azt mondják a lapok, hogy ha ezen változtatsz, és mondjuk ha eddig túl sokat osztottál meg, akkor visszaveszel, visszafogod magadat, és kevesebbet osztasz meg. Ha túl keveset osztottál meg magadról, akkor ebben változtassál, és ezen a gyakorlaton, és próbálj egy kicsit nyitottabb lenni, jobban megnyílni a nyilvánosság felé, ez erősíti a benned lévő erőt, ez felszínre hozza igazából a benned lévő erőt, és akár még szenvedélyesen ki is tudod mondjuk kommunikálni azt, ami így feljön benned. De lássuk, hogy mit jelent itt a lilium lapja. Mi ez a lilium? Mi ez a lilium itt? Kijött rá a hajó és a kereszt. És ez a szenvedélyes, tiszta gondolatok, érzelmek, amelyeket így a lilium jelöl, és amelyek felszínre kerülhetnek, ha képes vagy így változtatni bizonyos dolgokon, akkor ezek utazást, költözést jelölnek, illetve megvalósulhat egy olyan utazás, egy olyan költözés, ami sorsdöntő a számodra, sorsdöntő változást hozhat a számodra. Nem biztos, hogy most ebben a 48 órában, ami innen indul, de hosszú távon mindenképpen, mert hogy azért mondom, hogy nem biztos, mert ott van a felhő. Ez a felhő akadályokat jelent. Azt jelenti, hogy ebben a tiszta, szép megnyilvánulásodban, ebben a sorszerű akaratban, ebben akadályok gördülnek eléd, amelyeket meg kell lépned. Lehetséges, hogy egy új információt kell megvárnod, amelyik segít majd ennek az akadálynak az elhárításában, de megkérdezzük most akkor, mit jelent itt ez a hírnök. A hírnök lapja mit jelent itt?
és kijött rá a lóhere és a madarak. És megmutatom. És ez azt jelenti, amit mondtam. Tehát, hogy lehetséges, hogy várnod kell egy olyan szerencsés hírre, szerencsés kommunikációra, egy olyan szerencsés valamire, ami valamilyen beszélgetés folytán jut a tudomásodra, de alapvetően kibillent abból a helyzetből, hogy nem vagy tudatában annak, hogy mi a tiszta helyzet. Tehát amely akadályokat jelent a te tiszta önvalód megnyilvánulásában. Ezek, amik jöttek számomra, így a következő 48 órával kapcsolatosan, azok számára, akik a Lenormand kártyát választották. Köszönöm, hogyha megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és visszajelzel arról, hogy egyrészt, hogy mennyire tetszett, másrészt pedig 2 nap múlva, ha újra megnézed, akkor hogy mennyire valósult meg egyik vagy másik, vagy akár mindkettő esetből mennyi az, ami megvalósult a számodra. Minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!